Ez itt ismét a Danubina televízió. Nagyon úgy néz ki, hogy közeledik ez a hajó, de lassan a kikötőhöz, kicsit elsodródott lefelé, és hát itt elég erős a Duna sodrása. Egyébként több mint 5 órával vagyunk a gönyűi indulás után, úgyhogy biztos nem annyira fit már a csapat. Aha, kicsit biztassuk őket! Gyerünk! Húzd meg! A lelkes közönség a vízparton másfél órája várja a kikötést. Nem hogy hát ha... Hajrá! Próbálják bíztatni a társaságot. Még egy kicsit és itt vagytok! Húzd meg! Húzd meg! Húzd meg! Közeledtek! Húzd meg! Húzd meg! Húzd meg! Húzd! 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 Közeledtek! Lelkesek vagyunk! Gyerünk! Ne Nagyon izgalmas a vége ennek az evezésnek. Gyere, hajrá! Igazán meg kell hajtani. Hajrá! Hát nagyon sajnálhatja, aki nem tud itt lenni élőben. Érdemes minket követni. Húzd! Következő állomásoknál.